Sziasztok, kosok! Köszöntelek a csatornámon, Attila Taró. Ebben a videón azt fogjuk megnézni, hogy júniusban milyen energiákat várhatsz a pénz és a karrier vonatkozásában. De mint mindig ez egy általános kirakás, így igazán figyelj oda azokra az üzenetekre, amik relevánsak a számodra, és engedd el a többit, de lássunk is hozzá. Először is az orákulum kártyát nézzük meg, ahol neked a 24-es jött ki, ami azt jelzi, hogy itt az ideje a pihenésnek. Tehát ez a pihenés, a megújulás, a megfiatalodás, és az ideiglenes semmittevésnek a kártyája, amikor hagyod, hogy az álmaid úgymond előjönnek. Tehát ez az álmodozásról is szól. És igazán ez a kártya arra szólít fel, hogy itt az ideje, hogy egy kicsit hátralépj. Itt az ideje egy kicsit arra, hogy pihenj, és igazán hagyd, hogy történjenek a dolgok körülötted. Tehát ez az, amikor nem feltétlenül erőlteted a céljaidat, hanem csak hagyod, hogy a dolgok történjenek. Lehet, hogy nagyon elfoglalt vagy, és itt az ideje annak, hogy pihenj egy kicsit, és csak próbáld, hogy hagyni, hogy történjenek a dolgok. De nézzük meg, hogy miről szól a taró. A kirakásod középpontjában a botok 5-ös áll. A botok 5-ös, ami a konfliktus és a versengésnek a kártyája, jelentett tréninget is. Tehát például, hogyha konfliktusként jelenik meg az életedbe, akkor lehet egy olyan típusú konfliktus, amikor az emberek más közegből jönnek, és emiatt másképpen látják a dolgokat. De általában nem a komoly konfliktusnak a kártyája, hanem az a típusú konfliktus, amikor próbáljátok a szárnyaitokat, hogy meddig mehettek el egymással. Tehát természetesen ilyen szempontból lehet egy konfliktus a munkahelyen, vagy ugye versengésként is megjelenhet, lehet, hogy egy olyan cégben vagy iparágban dolgozol, ahol nagy a versengés, nagyon sok szereplő van. De természetesen ez a versengés lehet egy pozícióért, egy előléptetés miatt, vagy bármilyen versengés szintjén is megjelenhet. Néhányatok pedig tanul valamit, vagy pedig kiképzésben van részed, mert lehet, hogy egy új pozíciót kezdtél el. De nézzük meg, hogy mi az első lapod. Az első lapod az a Kejhek 2-es, ami a harmónia, az egyensúlynak alapja, és általában nagyon jó kapcsolatokat jelent. Egy nagyon harmonikus, kiegyensúlyozott kapcsolatot, tehát lehet egy üzleti kapcsolat ilyen szempontból, amikor két személy vagy két cég úgymond összejön. Lehet egy harmonikus kapcsolat olyan szempontból, hogy a munkáltató és a dolgozó között. De akár egy szerződést is jelenthet, ez lehet egy partneri szerződés, lehet egy megállapodás, vagy akár egy munkaszerződés is. Ami fontos itt, hogy mindkét fél egyenlően jól jár ebből a kapcsolatból, ebből a szerződésből. Valamint, hogyha a botok 5-ös az konfliktusként jelenik meg az életedbe, ez jelentheti azt is, hogy kibékültök, és valamilyen ígéretet tesztek egymásnak. De nézzük a következő lapot, ami a botok királynője. Tehát a botok királynője ez egy udvari lap, ilyen szempontból jelentett egy szemét, a te energiádat, vagy a kártya általános energiáját. Ez a királynőről azt kell tudnunk, hogy ez egy nagyon energetikus királynő, aki nagyon pozitív, és nagyon jól tudja használni a vonzás törvényét, és ezáltal bármit el tud érni, amit szeretne, a pozíciót, az üzleti lehetőségeket, a fizetést, igazán bármit, és arra se figyel, hogy mások mit gondolnak, mert ha valamit ő meg akar szerezni, akkor egyszerűen megszerzi. Tehát ilyen szempontból jelenteti az energiádat, ez lehet egy vezető pozíció, egy menedzseri állás, aki igazán nagyon produktív. Valamint ez a királynő nagyon szereti az újdonságokat, kalandokat, és nagyon vállalkozókedvű, tehát ilyen szempontból lehet egy vállalkozásnak is a jelképe. A következő lapja a kirakásodnak az a remete, ami általában arról szól, hogy nagyon sokat gondolkozol, belső úton vagy,
Próbálod kitalálni azt, hogy mi az, amit szeretnél, mi az, ami boldoggá tesz, mi az, ami a te igazi elhivatottságod, és mi az, amire szeretnél fókuszálni a jövőben. Tehát ilyen szempontból ezt a gondolatot jelzi, amikor elvonulsz a világtól, és mélyen a gondolataidba vagy beleásva. Meditálhatsz is ilyen szempontból, ami megjelenik ugye ennél a lapnál is, amikor itt az ideje arra, hogy pihenj, hogy meditálj és gondolkodj. Tehát ugyancsak a remeténél nagyon fontos üzenet lehet, hogy néhányatok azon gondolkozik, hogy egyedül folytatod az utat, lehet, hogy a saját vállalkozásodba próbálsz belefogni, különösképpen, hogy a remete a botok királynőjével van együtt. A következő lapja a kirakásodnak a kelyhek ásza, mint minden ász, ez valamilyen új kezdetet jelent az életünkbe, de ez egy nagyon-nagyon boldog kezdet, ez olyan időszakot ír le, amikor a szíved kicsordul a boldogságtól. Ez lehet valamilyen új kreatív projekt, lehet egy új projekt, egy új állás, egy új üzleti lehetőség. Mindenképpen jelzi, hogy a szíved benne van, de ugye mivel a galamb megjelenik, ez a béke jelképe is, tehát ha valakivel összevesztél, akkor nem csak a kelyhek kettes, hanem a kelyhek ásza is jelezheti a békekötést. A következő lapja a kirakásodnak az érmék királynője, tehát mivel ez is egy udvari kártya, így lehet a te energiád egy másik személyé, vagy a kártya általános energiája, ez a királynő igazán a pénz királynője, az erőforrásoké, aki nagyon jól tudja forgatni a pénzt, nagyon jól tudja, hogy hogyan kell pénzt teremteni, de azt is tudja, hogy hogyan kell a pénzt megtöbbszörözni. Tehát ilyen szempontból jelzi azt, hogy a kemény munkád meghozza az eredményét, és hosszú távú sikert, bőséget hoz. Ez jelenthet egy olyan helyet is, olyan lehetőséget, amikor otthonról dolgozol, de mivel itt igazán két királynő van, a két királynő jelenthet két különböző szemét. Az egyik ugye, aki nagyon vállalkozókedvű, ez természetesen a botok királynője, valamint az érmék királynője, aki egy konzervatívabb személyiséget jelöl. Tehát itt igazán lehet egy konfliktus két ilyen típusú személy között, de lehet, hogy önmagadon belül van ez a konfliktus, hogy mennyire legyél vállalkozókedvű, mennyire legyél konzervatív a hozzáállásodba, és természetesen itt a remete jelzi azt, hogy nagyon sok gondolkozás folyik, gondolkozás megy le benned ilyen szempontból. De ugye ez két vezetőnek a kapcsolatát, két befolyásos személynek a kapcsolatáról is szólhat, mert ugye itt ez a kelyhek kettes jelentheti ezt a szerződést, ezt az üzleti kapcsolatot, ami ez a két személy között megjelenik. De nézzük meg, hogy mi lesz ennek a kirakásnak a végkimenetele, de előtte ne felejts el lájkolni, megosztani, valamint feliratkozni. Azzal mindenképpen jelzett, hogy ez a kirakás segített, és te is segítesz nekem abban, hogy növeljem a csatornát, hogy minél több emberhez eljusson az üzenet, különösen azokhoz, akiknek szüksége van rá. Neked ez csak egy gombnyomásba kerül, úgyhogy remélem, hogy már meg is nyomtad mind a like és a feliratkozás gombokat. Természetesen nagyon szívesen olvasom a kommentben azt, hogy hogyan rezonál ez a kirakás a te helyzetedre vonatkozólag, valamint írj be pozitív megerősítéseket, például azt, hogy sikerül pénzt, gazdagságot vonzolom az életembe, sikerül megtalálnom az elhivatottságomat, vagy pedig bármilyen konfliktust képes vagyok megoldani. Tehát a következő lapja a kirakásodnak a botok 9-es, és ez a kártya a megfáradt, megsebzett katonának a jelképe, ami jelzi itt azt, hogy nagyon sok csatározáson, nagyon sok problémán, gondon estél át, és bele vagy fáradva ebbe. És igazán közel vagy ahhoz, hogy feladd azt a csatát, amit eddig vívtál. Ez lehet egy célért folytatott csata, lehet ugye két ember közötti konfliktus, amiről beszéltünk. Ami fontos az, hogy ez a kártya azt az üzenetet hordozza magával, hogy nem szabad feladni, folytatnod kell a harcot, folytatnod kell a céljaidért való küzdelmet, mert nagyon-nagyon közel vagy ahhoz, hogy elérd. Tehát ez nem az az időszak, amikor feladjuk. Aztán a következő lapunk itt jelzi azt,
hogy egy szakasza az életednek véget ér, mert a kardok 10-es, mint minden 10-es egy lezárást jelent. Hát ez nem egy egyszerű lezárás, hanem egy fájdalmas lezárása valaminek, amikor lehet, hogy úgy érzed, hogy valaki hátba szúrt, valaki, amiben bíztál, az igazán félrevezetett, vagy pedig hát olyan dolgot csinált, amit nem vártál ettől a személytől. Tehát ami fontos itt, hogy ugye ez valaminek a vége, ez lehet egy állás, egy projekt, felmondás, vagy akár ugye kirúgás is járhat, vagy akármilyen fájdalmas befejezése egy kapcsolatnak, egy vállalkozásnak, egy munkahelynek. Ez általában egy sötét időszakot jelent, de a napfény a háttérben jelzi azt, hogy az új kezdet már nagyon-nagyon közel van, és igazán innentől már csak fölfelé vezet az út. Mint láthatod, itten ennek a személynek a keze áldásban van, ami jelzi azt, hogy ez egy olyan időszak, ami egy áldás lesz a számodra, tehát lehet, hogy ugye ezáltal valami új dolgot fogsz felfedezni, ami az elhivatottságodhoz kötődik. Aztán az utolsó lapunk az a kardok 4-es, ami ugye a pihenésnek a kártyája, a pihenés, a gyógyulás, amikor valamilyen nehézségen mentél át, és végre ebből a nehézségből felgyógyulsz, túlteszed rajta magad, ez jelentett szünetet is, vagy azt, hogy amikor nagyon lassan haladnak előre a dolgok, és ilyen szempontból ugye közel áll ehhez itt az ideje a pihenésnek. Tehát ez a pihenés üzenet, ez egy nagyon fontos üzenet számodra, valamint az áldás is megjelenik ezen a lapon. A háttérben az Isten keze jelzi azt, hogy ez egy áldás, ami itt történik veled. Tehát igazán 2 lap is jelzi az áldást, tehát ez egy nagyon-nagyon fontos üzenet ilyen szempontból. De nézzük meg, hogy mi van a pakli alján. A pakli alján a főpap van. A főpap, kicsit sötét elnézést emiatt, a főpap, ami igazán jelzi azt, hogy legyen hited önmagadban, legyen hited abban, hogy az univerzum segít téged. Tehát ez is jelenthet egy szerződést, amikor elkötelezed magad ilyen szempontból, jelenthet egy intézetet vagy egy céget, ami nagyon patinás, ugye lehet egy iskola is ilyen szempontból, különösképpen, hogyha valamilyen kiképzésen mész át. Aztán beszéltünk itt ennél a 2 lapnól az áldásokról, aztán hát itt is ugye a papnak a keze áldásban van, ami igazán szerintem az összes kártya kijött ilyen szempontból, amilyen valamilyen áldást jelent rád vonatkozólag, tehát itt az áldás az egy nagyon fontos üzenet, valamilyen áldást válthatsz az életedbe. Nézzük meg, hogy mi van az Indigo istennő kártyából. Tehát itt a védő jött ki, ami jelzi azt, hogy nagyon bátran állsz a pénzügyi dolgokhoz, lehet, hogy olyan lépéseket teszel meg, ami nagyon merész, és te vagy a hős, tehát véded a kincseidet, véded a félretett pénzedet, tehát lehet, hogy itt ugye ez az, amivel próbálsz harcolni, hogy mennyire légy konzervatív a pénzre vonatkozólag, valamint mennyire légy vállalkozókedvű. Aztán a másik lap, ami kijött, az a lehetőségeknek a lapja, ami jelzi azt, hogy próbálod biztosítani a jövődet, ugyancsak megjelenik a pénznek a bölcs elköltése, spekuláció, valaminek a beszerzése, tehát ilyen szempontból lehet, hogy valamilyen céget próbálsz megvásárolni, vagy valakinek a cégét, és ugye hát az alapokat és a pénzt is jelent. Tehát itt a pénzügyek szempontjából az, hogy ugye mennyire próbálod költeni, vagy mennyire próbálsz konzervatív maradni, az is egy visszatérő téma. Hát igazán ennyi van számotokra, remélem, hogy ez a kirakás segített, és újra üdvözölhetlek.